Szervusz! Egy igazán különleges eseményre szeretnélek meghívni. Szeptember 21-én vasárnap 10-től 16 óráig Budapesten egy igazán különleges, felejthetetlen ASEA rendezvényre hívlak, ahol együtt tanulunk, kapcsolódunk, inspirálódunk. Tehát egy olyan eseményre hívlak, amire évekkel később is emlékezni fogunk, ezt garantálom. Figyelj, mikor érezted utoljára, hogy egy közös élmény annyi energiát adott, hogy utána napokig mosolyogtál? Na most ez egy ilyen nap lesz. Ez a rendezvény most nem csak egy találkozó lesz, hanem egy töltőállomás az elhivatottaknak, egy kapcsolódási pont a szívből élőknek, és egy stratégiai pillanat azoknak, akik komolyan gondolják a jövőt. Miért érdemes neked ott lenned? Személyesen jelen lesz Tyler Norton, az ASEA társtulajdonosa, aki stratégiai szemléletével már sokszor megváltoztatta az emberek üzletről alkotott képét, és aki nem csak vállalatvezető, hanem inspiráló gondolkodó, valódi példakép. Ez egy nap lesz, amely új perspektívát ad a növekedésre vezetőknek, vezetőként gondolkodóknak. Most valóban időben léphetsz, amikor a technológia új robbanáspontjához értünk. Egy fantasztikus közösség vár, ahol mosoly és kapcsolódás és inspiráció vár. A személyes találkozások élménye, ahol végre nem csak online vagyunk együtt. Színes előadók, élettel teli sztorik, motiváló pillanatok, hát garantált jó hangulat, ahol pozitív és befogadó a közösség, ahol igazán önmagad lehetsz. Természetesen ehhez társul a valódi tartalom, átgondolt rendszer, komplex, mégis érthető módon. Naprakész egészségügyi és biotechnológiai háttérinformációk. Konkrétumok az üzleti modellről, adatokkal, példákkal, elemzésekkel. Konkrét stratégiák és üzleti megoldások azok, amelyeket rögtön magaddal vihetsz. A légkör az barátságos és nyugodt, ahol nem kell szerepelni, egyszerűen csak jelen lenni. Olyan emberek társasága, akik elfogadóak és támogatóak. Ez egy olyan nap, ami megerősít és értelmet ad annak, amit most keresel. Amit még tudnod érdemes az, hogy Tyler Norton nem csak előad, ő elérhető, közvetlen, beszélget velünk. Gondold végig, hogy hány olyan alkalom adódik az életedben egyáltalán, hogy olyan emberrel találkozhassál, aki valóban egy ilyen hatalmas dolgot hozott létre. Ráadásul olyan értékrendel rendelkezik, olyat képvisel, ami nem mindennapi. Figyelj, ez olyan ritka, mint a fehér holló. Hát már ezért is érdemes ott lenned. Nincs két ugyanolyan beszéde, mindig azt mondja el, amit ott és akkor az embereknek hallaniuk kell. Tehát egészség, pénzügyi szabadság, közösség, ezek köré épül ez az esemény. Most nézd, a terem férőhelyek korlátozott, tehát kérlek jelezz mielőbb vissza, hogy biztosíthassam a helyed. És szeretnék egy idézettel zárni, méghozzá Tyler Norton idézetével, ami így hangzik. Az igazi inspiráció akkor érkezik, amikor nyitott szívvel és kíváncsisággal vagy jelen. Ezt most együtt élhetjük át. Nos, én nagyon örülnék, ha együtt élnénk át ezt a napot. Úgyhogy várom a visszajelzésedet, és ez tényleg egy nap lesz a szívedhez, az értelmedhez és a lelkedhez is. Pont úgy, mint amilyen te magad vagy. Hát nagyon-nagyon szép napot kívánok neked, és kérlek jelentkezz. Szia, szia!